Na, sziasztok, kedves nézőink, természetesen Counter-Strike Global offenzív videóval készítem számotokra. Yeah. Cash, vagy cash, vagy nem tudom, hogy kell mondani. Van Ádám, most kellettem, hogy óra van. Nem. 4 óra van. És ez az Overpass nevezetű pálya. Nagyba tévekeztünk, csak lentebb veszem a hangot, belángos. És azt én szerintem videóba kéne, nem audióba. Azt nem fogom dumálni, mert botok! Ó, és mi a faszom élet? Go. Oké. Nem csináltam semmit. Nem, megveszek a kedvenc pisztolyunkat nagyba. Csmonatogot. Hát azért... Ilyenkor szerintem leesik a novát. Ha, akkor vagy csó vagy, hogy a faszomba kell hívni. Itt van egy zene, hogy ott a közel megyek hozzá, nem tudom, hogy halljátok-e. Én hallom. Nem tudom, minek a zenéje, pedig utána is néztem. Igen, nem akarom, hogy a YouTube copyrightot fújjon be, ezért inkább nem. Nem veszem fel hangosabb a zenét, nem veszem hangot. Tehát nem hiszem el! Ó, hogy lehetek ilyen koncsa! Én most akkor mondom, átveszem. Otokkal vagyunk, ugye ott lássátok, hogy hát most már nem. Nincs nagyon hogy lehessen látni. Mindegy, ott van, hogy ugye egy iszt, 2 end, és ott írja, hogy control bot, mouse 1, ugye az a balegér gomb, next player, és Q az ez, hogy itt kinek mennyi pontja van. Hát most nekem annyi van, mint a szar. Egy halállal hülye vagy. Szóval, hogy én nekem a pontom az... Nem hiszem, hogy nekem itt a pontom. Desertet. Imádom, hogy ilyenkor itt így azt hiszem, hogy megvette, és itt így rögtön nyomom B-t. És én próbáltam már actionnel venni fel egy videót. Hát az fel is ment Chigo Action próba néven. Csak ugye azt így halálra lett ítélve, mert az a videó, ez egy szar videó lett. Igaz, hogy nincsen más ilyen videós, aki azt mondja a saját videójára, hogy szar lett a videója, de hát ez szar lett. Ugye actionnel ugye nagyba tudjátok, amivel felveszem, amivel szépen le is konvertálom. Tudtam, ugye YouTube az amit szereti. És akkor tudjátok, lekonvertálom minden. Felrakom. Ugye a videót nem csak lekonvertálni, fel is kell rakni. Felrakom. Ugye én mindig meg szoktam nézni a videóimat, hogy a YouTube-on is, hogy jó a képminőség, hogy na értitek, szólja. Soppá. Mi nem adja be a képet? Szóval, what the fuck is this? Szóval, hogy ez olyan fakkos volt. De én mindig szoktam gondolni, hogy a botok azok mindig oda kempelnek, csak az most. Lássátok? Plankton, Alexandra. Ja, nem.
már meg. Ez nem szórakozok, mert azért ezzel adunk ki edit egymásnak, akkor kalasnyikot, na nem. Nem akarom, hogy befogjon a csilt, jó? És én most már biztos, hogy eldobok egy flash-t oda. Semmi pénzek kell egy munkod. Igaz, hogy most csak egy flash dobhatok, ja? Hát most egy flash is elég, nem akarok két flash. Ebben most sikeresen nem néztem bele, hip-hip hurrá! Hoppá! Bőr. A bőr azaz így. Hoppá! Van TK. Fuck. Oh my god! Komolyan mondom, most már vitét hozok hozzá. Más már láttam. Félveszem, hogy egy famasszal lőttek? Famasszal lőttek. És biztos törvény, ez mindent van. Megölelek, ja, kifogyott a többkén, jó. És már ezzel fogom megint a következő spaciást. Csúcsányzikoz! Itt elméletileg oda na. Dragon Lord. Ez ugye elhiszített, hogyha eredetileg nagy játék, akkor ugye nem botokkal játszanák, szóval ez is itt így logikus. Biztos, hogy online-ban nyomatnám. Csak sajnálom nem eredeti a játék. Szóval itt így fuck off. Biztos, hogy itt lesz. Oda dobok egy bőnt. Mint egy monotó. I'm planting the bomb. My god, és én egy bebaszott AVP-ben vagyok. Szóval, ha úgy nézzük, akkor lehúzhatom. Ha úgy nézzük, akkor elveszíthessük a pilt. Értitek, szóval jöhetem én is. Miért nem volt? Hallom, hogy diffúzikolják a bombát, akkor... Ez a hülyeség lett volna elmenni a, hogy hívják? M4-1-é. Persze, hogy nem vetted meg a bőrt. Oh yeah.
dobóban nem négyek. Biztonság kedvéért én oda már az évbe dobott egy bőrt. Activating the bulb. És innen bőven majd itt felraknám a falra. Jó. Mi csinálsz te itt? Hello, szia, baby. Majd lesznek GTA 4-es videó. Jaj, lesz GTA 4, lesz minden. Jó, fülelősség. Meplau. Én nem tudom elnőni már foszom. Fuck off! Az meg ott van, de nem véd. Moszkó bevihettem volna a picsába. Nem mondom, az aimok olyan hülyék. Átállt ide. Ez a szín, amit a sajtos azért fegyvezi egyetemet. Azt szerintem itt ugye menthet az USB csraúja. Agyba, én imádom. Mi van ott az egy kill? What the fuck is this? Bejolózott. Ide dobták volna fel, mint én szoktam. De hát ezek... Nem hiszem el, ott van 3 és bazd meg egyiket se találom el. Eltalálom nem halálosan. Azért mondom, már hegybe csűröm neki. Fuck off. Go B, Bing. Go baby. Go B. Jaj, legyen. Ott a kapkalagat. Átszálltam, akkor izgalomért szálltam át, nem azért, hogy itt így rakjukombózzak. Fuck. Ahogy itt nincsen olyan gyors visszajátszás, mint a Rainbow Six-be. Biztos, hogy veszem a végét, geci. Veszem a végét. Másra nincs is pénzem. Megveszem azt a kárpert, hogy ott ilyen feljönnél. Itt kell minden pénzedet elkölteni. De csak a cségóban. Ez hülyeség. Tudom. Itt visszalőnek rá, hogy el azért megnézem, hogy ez itt fel is robbantál. De akkor itt fel is robban. Birkoztam jöttek rá, hogy van. Ja? Aha, fel van, de viszont... Hoppá! És nagyon élem, mint a videón kívül. Nagyba itt így jöttek, dur. Ettől mind az 5-öt kivittem. Na, az szép volt nekik a taktikájuk, hogy ide itt is feljöttek. És többször az összes fel.
ezt esnie. Oh! My God! Persze nincs semmit. Hát ez itt így nagyon ilyen easy volt. Ez nagyon ilyen easy. Értitek? Easy. Easy az egy videós. Illetve niszok. Illetve heszakul. Elniszok, meg heszakul ugyanaz. Illetve benzomolaj. DNV. Asai. Annak én se tudom a csatornáját. Akkor ki van? Dénul. Misuzsai 1990. Oh! What the fuck is this? Gyerekek, láttátok? Annyi nem. Ott bent el a fejénél. Gyertek, kecsegek. Oh! Sziasztok!